be ülök meg. Köszi rététetik! Kicsinek és nagynak, rokonnak, barátnak, no meg a szomszédnak. Jöjjenek, hallogassák, híreket én hoztam. S ha közelebb jönnek, elmondom most jobban. Az ősz lassan közelít, ez a természetrendje. Szegény szőlős gazdának nincs sok örömre. Három év a száját az első bővel bevoltolta, volt is idén csapadék 2-3 naponta. Ezért permetezni kellett legalább hetente, de hiába védték, a lisztharmat meglepte. Aki jól csinálta, az lett ügyesebb, szőlő azért lesz, kinek több, kinek kevesebb. Faluknak most már nagy hagyománya, pincefesztivál napjának megtartása, ezért jöttünk hirdetni nagy-nagy kavalkáddal, invitálni őket felvonulással. Pincéjük ajtaján ki van a meghívó tűzbe, programok rajta szépen kibetűzve. Ki nem látta, netán nem olvasta, az fülét hegyezze, hogy meghallgasson, meghallgathasson. Tél előtt volt elmúlt keresztet rája. Térjük rá, mi lesz még, ami önöket vár. De sietnünk is kell, nincs idő több szóra, vissza kell még érnünk a szőlő és bor áldására. Felvonulunk falunkba, itt szépen felöltözve, e régi szép hagyomány előtti tisztelegve, születi felvonulás ne vesszön feledőbe, nosza rajta fiatalság, ti jöttök jövőre. Elköszönöm most a felvonulás apraja és nagyja, végigjárva a falunkat, hogy hírül adja, maradj rendezvénye a Lajosi Pince Fesztiválnak, a rendezőség mindenkit szeretettel várnak. Isten megáldja önöket! Abban az időben így szólt Jézus tanítványaihoz. Én vagyok az igazi szőlőtő, atyám a szőlőműve. A szőlővesszőket, amelyek bennem gyümölcsöt nem hoznak, lemetszi rólam, a gyümölcsözőket viszont megtisztítja, hogy még többet teremjenek. Ti már tiszták vagytok a tőlem kapott tanítás hatására. Maradjatok bennem, akkor én is bennetek maradok, amit a szőlővessző nem tud gyümölcsöt hozni önmagától, ha nem marad a szőlőtől, ti sem, ha nem maradtok bennem.
Én vagyok a szőlőtő, ki a szőlővessző. Aki bennem marad, és én ő benne, a főterméshoz, hiszen nélkülem semmit sem tehetnek. Aki nem marad bennem, az is örök mindalakú Isten, az eget és a földet, a tenger, és az egész mindenkét szeretettem. Alázatosan kívünk, földi teretményeinket megáldanunk, megszentelnünk, megalapítani nyolcunkat távol. Töltnek csűreinket és pincéinket a gabona és a bőr bőségével, hogy azoknak örvendezve dicséretet és hálát zengjünk neked, a mi Urunk Jézus Krisztus által. A mindenható Istennek, az Atyának, és a Fiúnak, és a Szentléleknek áldása szálljon erre az egész szőlőhegyre, valamint rátok, és maradjon rajtatok mindörökké. Amen. Az én segítségem az Úrtól van, aki teremtette a mennyet és a földet. Az Úr dicséretét hirdeti ajka, és szent nevét áldja minden test örökkön örökké. Dicsőség az Atyának, és a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Ünneplő testvérem az Úr Jézus Krisztusban! A dicsekedés előre nem mindig szerencsés, főleg azzal, ami majd lesz, amit majd ezután teszünk. A szőlőművelők tudják, hogy még a hordóba került must sem enged feltétlenül dicsekedés a leendő borral kapcsolatban. Az idei lisztharmatos év különösen is szerénységre ín. Aki a szőlőjében állta a kártevések próbáit, nem adta fel, álhatatos tudott lenni, és így kipróbáltá lett munkájában, még mindig csak reménységgel nézhet a szüret elé. Egészen más az a reménység, amire a Szentírás indít, mert az evangéliumok legnagyszerűbb részét éppen az örök élet, a nem megfelelő szőlőtermés is cinizmushoz vezethet, nem érdemes művelni. Talán sokan ilyen gondolatokkal is küszködnek ebben az esztendőben. Úgy a helytelen célok is fájdalomhoz, kiábránduláshoz vezethetnek. Isten ígéreteiben mindenképpen érdemes reménykedni, nem szégyenülünk meg. A keresztény reménység olyan, hogy már mindent látott és mindent kiállt, és még mindig nem bizonytalanodott el, mert reményeinek célja maga Isten és az ő országa. A keresztény reménység nem az emberi jóságba, kitartásba, az emberi teljesítő képességbe vetett ki, hanem Isten hatalmába vetett reménység. Áldja meg az Úristen a mi kezeink munkáját, áldjon meg bennünket a mindenható Isten, az Atya, Fiú, Szentlélek. Kedves Lajosiak, nagy szeretettel köszöntök mindenkit az immár hagyományossá váló Pince Fesztiválunkon.
Külön tisztelettel köszöntöm Varga Gábor országgyűlési képviselő úrunkat, Zámbó Tibornét járásvezetőt, és megtisztelt figyelemmel köszöntöm Zsegy testvértelepülésről érkezett kedves barátainkat, Besztercei Szász fúvózenekar kedves tagjait, és kívánok mindenkinek a mai naphoz jó szórakozást, vegyenek aktívan részt a programokban. Reméljük, hogy az eső megkímél minket, legalább addig, míg a szabadtéri programjaink vannak. És kívánok mindenkihez ehhez a mai naphoz sok sikert, és érezze mindenki jól magát. Jó napot kívánom! Guten Tag, Monsieur, sehr geehrter Herr Bürgermeister, lieber Peter, meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Bürger aus Lajos-Komárom. Ich möchte mich im Namen des Demokratischen Forums der Deutschen in Bistritz möchte ich mich ganz herzlich bedanken für die Einladung. Nagy tisztelettel köszönt benneteket a német, Besztercei Német Fórum Thomas Hartig barátunk. Nagyon örvend és örül, hogy itt lehet Lajos-Komáromban a fuvószenekarával. Nagyon megtiszteli őket, hogy itt lehetnek, és nagyon megköszönik azt a meleg fogadtatást, amiben eddig részük volt. Nagy szeretettel meghívnak bennünket, lajoskomáromiakat, kedves polgármesterünket, Pirtyák Zsolt urat, hogy jövő évben, amikor a 10 éves évfordulóra lesz a besztercei fuvószenekarra, oda menjünk, ott legyünk velük Besztercén. Nagy szeretettel várnak bennünket, és próbálják azt a szeretetet, amit itt kaptak, majd nekünk ott prezentálni. Mindenkinek kíván egy kellemes estét, jó szórakozást továbbra is. Köszönöm szépen! Kedves barátok, még egy megjegyzést engedjetek meg. Thomas Hartig és a kedves felesége, amelyik jöttől, a szép száz viseletünkben van a besztercejében. És még egyet engedjetek meg, mert egy nagyon híres gyermekük van, egy lány gyermekük van, amelyik opera énekesnő a Bécsi Operánál. Nagyon örülök, hogy itt vannak közöntük, és hát ha valamikor neki is lesz lehetősége eljönni Lajos-Komáromba. Köszönöm szépen! Most megkérnénk dr. Urbán András urat, hogy a Lajos-Komáromi borverseny eredményhirdetését tartsa meg. Ehhez annyit szeretnék hozzátenni, hogy az elmúlt évektől kicsit eltérően a Pince Fesztiválhoz igazítottuk a borversenyt, és szeretnénk, hogyha ez a jövőben is ez a szokás megmaradhatna, ugyanis itt szeretnénk Lajos-Komárom borait népszerűsíteni, és úgy gondoljuk, a két esemény együtt jár, és az idei évben egy hagyományt szeretnénk útjára indítani, ez a Lajos-Komárom bora verseny, és ebben is eredményt fogunk hirdetni. Tisztelt jelenlévők, hölgyeim és uraim, testvérvárosi küldöttek, résztvevők, nevezők, szervezők, örömmel jelentem, hogy abszolváltuk a 61 bor megkóstolását, és viszonylag egyenesen tudok itt beszélni, és eredményt hirdetni önöknek. Évek óta, sok éve, nem is tudom hány éve, vezetem az itteni borversenyt, és ennyi szép aranyérmes borral az utóbbi években nem találkoztam. Lehet, hogy egy picit lágyabb szívű volt a zsűri, mint máskor szokott volt lenni, de gratulálok mindenkinek, aki benevezte a borát, és szép eredményt ért el. 61 nevező volt az idei borversenyre, mármint, hogy 61 borral neveztek, amiből 25 aranyérem volt. Ilyet nagyon régen nem tapasztaltunk, egy tapsot megérdemelnek az aranyérmesek. 20 bor ezüstérmet kapott, 14 bor bronzérmet, és el kell mondjam, hogy csak 2 bor nem kapott érmet, ami nagyon nagy megtiszteltetés, mert országos borversenyen is nem ilyen arányok vannak általában. Nemzetközi borversenyeken sem ilyen arányok vannak. Kérem önöket, a idei nehéz évjárat hatására
keservesebben megszületendő boroka figyeljenek, vagy alapanyagra figyeljenek. Jövőre is találkozhassunk, ha meghívnak persze, jó borokkal. Benne van azért az évjárat lehetősége még a borászok kezébe, lisztharmat, meg a perlospora ellenére. Figyeljenek oda, kívánom, hogy jó születjük legyen. 25 induló volt a Lajos Komárom bora címért. És a nyertes, mondhatom, hogy most indul a nyertes? Mondhatom. Kovács Péter Lajos, Cabernet Sauvignonja, 2012-es évjáratból. Nagyon nagy tapsot kérek neki. Szívvel gratulálunk, mert 2 díjat vitt el végül is boraival. Második helyezett lett az abszolút versenyben Szülő Balázs Cabernet Sauvignon borával, aki arany minősítést ért el. Kérem, hogy az okleveret vegye át. Megyük túl messze, mert Szülő Balázs a Lajos Komáromi borverseny Zenit borával, 2013-as Zenittel ugyancsak aranyérmet ért el, így harmadik helyezettként átadjuk az oklevelet itt és az elismerést. Gratulálunk! A zsűri nevébe köszönjük a meghívást, köszönjük, hogy megint tanulhattunk, finom borokat kóstolhattunk, és kívánom azt, hogy ma Fülöphegyen, keleti soron, nyugati soron, középső soron mindenki érezze jól magát. Köszönöm szépen!
Mozdulni. Mindenki minket néz, és ráadásul egy kicsit meg is izzadtam. Én is. Te hallod, amit gondolok? Ja, zsír! Látod ezt a jó kis csajtot a sarokban? Aha, bebet, bebet. Te hallod? Te. Vajon ők is hallják, amit gondolok? Nem tudom. Vigyarogj.
Thank you.
Sziasztok! Nagyon szépen köszönjük, hogy megjelentetek az első Patkó Kupa tornán. Egy eredmény hirdetést szeretnék tartani. Több csapatra számítottunk, de örülünk, hogy ennyien is összejöttetek. 6 csapat volt a tornán, és akkor kezdeném. A 6. helyet elérte Szabad Hídvég, akit egy nagy tapssal jutalmaznánk. Készfogás és egy puszi a csapatkapitánynak. Köszönjük szépen! Köszönjük! Az 5. helyezett lett a Loser FC, akik sajnos már elmentek. Köszönjük egy tapsot! 4. helyezett lett a Patkó csapat. Szintén egy készfogás és egy puszi. Köszönjük szépen! És akkor ő jön a 3. helyezett, aki a Vesa csapata lett. Gratulálunk! Mi is köszönjük. A 2. helyezett a Deka csapata lett. Nem is tudom a csapat nevet igazából, a Deka bemondja a mikrofonba. Törőd rá. Az jó lesz, hogy... Törőd rá csapat. Köszönjük szépen. Köszi. És az első helyezett pedig a Tádé csapata. Gratulálunk neki! És egy vándorkupa is, amit reméljük a jövő évben megrendezett Patkó kupán visszahoznak nekünk. Szeretnénk még külön díjazni a Patkó kupa gól királyát, aki Balog Márk. Az egy jó. Gratulálunk! És még egy oklevél a Patkó kupa legjobb kapusának, aki Sándor Szilárd. Gratulálunk! Köszönjük szépen!
És nagyon szépen meg szeretnénk köszönni Mosbergen Matyi bácsinak, aki támogatott minket. Köszönjük. És a szakácsunknak is, Kertész Lászlónak. És Tücsinek is. Köszönjük szépen. Valamint a két, nem utolsó sorban, a két bírónknak, aki az egyik Vései Martin. Gyertek! És Gyoko! Nagyon szépen köszönjük, hogy lebonyolítottátok. Köszönjük. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, remélünk, hogy jól éreztétek magatokat, és jövőre várunk is titeket szeretettel. Reméljük, hogy egy több létszámú csapattal. Köszi, sziasztok!
És nagy szeretettel köszöntök minden meg kedves megjelentet, különös tekintettel a hal szerető közönségre, horgászversenyen résztvevőkre és a szervezőkre. Külön köszöntöm a mai napon Dörögdi Gábornak, a Győzelem Horgász Egyesület elnökének ezt a sok munkát, ezt a szervezést, hogy a mai nap ilyen körülmények között lehetünk itt. Úgy gondolom, Lajos Komárom ezzel feliratkozott a megye horgásztérképére. Ugye olyan településekkel vagyunk most egy lapon, mint Velence és Réti Major, tehát aki, ugye önök, akik jártassak a horgász turizmusban, tudják, hogy azért országos szinten is jelentős horgászparadicsomokról beszélünk. Ugye Lajos Komárom mezőföldi halnap keretében vesz részt a halkavalkád rendezésében. Egy széles körű rendezvény, ahol a helyi és környékbeli halkedvelő horgász, sporthorgászok kipróbálhatják tudásukat, és a halkedvelők megkóstolhatják ennek az eredményét. Örülök neki, hogy ilyen széles repertoárt fel tudunk itt sorakoztatni. Kívánok mindenkinek eseménydús, szép napot. Az idő velünk van, örülni kell neki. Ebben az évben erre nem sokszor volt példa. És én kívánok horgász szerencsét, és bízom benne, hogy minél többen viszik jó hírünket, és visszatérnek településünkre, ezekhez a szép tavakhoz, és jól fogják érezni magukat a jövőben is. Kívánok mindenkinek még egyszer szép napot és kellemes időtöltést.
Honnan jött? Sáros. Sáros. Van valami különleges? Pontyolat. We'll be right back.
A horgászverseny eredményhirdetését. Gyerek kategóriával kezdeném, tehát a gyerekekkel kezdeném. Külön díjat kapott Szanyi Bettina, 0,14 kg súlyú halat sikerült fognia. Gratulálunk Bettinának! Harmadik helyezett lett, szintén a gyerekek között, Mandurics Kristóf, 0,18 kg összsúlyjal. Második helyezett lett a gyerekek között, ifjabb Pozsák Zoltán, 0,30 kg összsúllyal. És első helyezett lett a gyerekek között Mohai Ferenc, 0,32 század összsúllyal. És akkor nagyon-nagyon gratulálunk nekik, és szeretnénk a továbbiakban is, hogy ezt a horgászkedvet megtartsák, és még egyszer egy hatalmas tapsot kérek a gyerekeknek. Fenekező kategóriában már egy picivel nagyobbak a résztvevői. Harmadik helyezett lett Molnár József, 2,36 kg összsúllyal. Második helyezett lett Kis Sándor, 3,22 kg összsúllyal. Gratulálunk! És első helyezett lett fenekezős kategóriában Pető János, 3,27 kg súlya. Gratulálunk neki! Emelt magasba! És akkor még egyszer egy nagy tapsot kérek nekik is. Folytatnám úszós kategóriában. A harmadik helyezett Barabás Norbert lett. Második helyezett lett Horváth István, 2,68 kg súlya. És akkor az első helyezett Szanyi József lett, 4,23 kg összsúllyal. Gratulálunk nagyon! Még egyszer kérnék tehát a helyezetteknek egy nagy tapsot, és nagyon gratulálunk nekik! Végezetül szeretnénk kihirdetni a rakós kategóriában versenyzőket. Harmadik helyezett lett
Vámosi János 2,43 kg össúlyjal. Gratulálunk! Második helyezett lett szintén ebben a kategóriában. Horváth Péter 2,909 kg össúlyjal. Nagyon gratulálunk neki! És végül szeretném kihirdetni ebben a kategóriában az első helyezettet, Dániel Imrét, aki 3,9 kg össúlyjal nyert. Gratulálunk! Szeretnék ebben a kategóriában a versenyzőknek is egy nagyon nagy tapsot kérni, és gratulálunk nekik is! Nagyon sok halétel, illetve pörkölt megfőzése történt itt a helyszínen, és a rendezőség szeretne egy kis emléktárgyal kedveskedni mindazon a résztvevőnek és főzőnek, aki itt a mai napon sürgött, forgott. Először is szeretném felolvasni a halételek készítőinek nevét, és megkérni mindenkit, aki főzött, hogy fáradjon ide a színpadra Dörögdi Gáborhoz, és vegye át az ő emléktárgyát. Elsőként mondanám Szabó Ferencet, Zsigmond Mihály, kérném a színpadra Molnár Lászlót. Walter László. Kérném ide a színpadra Farkasné Ihász Zsuzsát. Kérném a színpadra Major László Dedit. És a halételek kategóriában kérném ide a színpadra Horváth Jánost. És ide érkezett Szabó Ferenc, hogy átvegye az ő emléktárgyát. Pörkölt főzők listáját szeretném felolvasni önöknek. Elsőként Szőlősi Ferencet kérném ide a színpadra. Fekete Károlyt szeretném kérni a színpadra. Kérném a színpadra Kis Gyulát. Kérném a színpadra Kovács Zsoltot. Kérném a színpadra Kertész Lászlót. És az egyedüli ember, aki mindkettő kategóriában főzött, tehát halétel is és pörköltet is készített, kérném ide a színpadra Farkasné Ihász Zsuzsát. Ha
És szeretném kihirdetni azt a nagy díjast, akinek a legtöbb szavazat érkezett a fősztyére, mert hogy lehetőség volt arra, hogy a kedves vendégek megkóstolják, majd pedig voksoljanak arra az ételre, ami számukra a legfinomabb, legízletesebb volt. A legtöbb szavazatot egy halászlé kapta, és a főzője Pető Jánosné Marika néni. Gratulálunk neki, egy hatalmas tapsot szeretnék kérni. Közben Marika nénitől megtudom, hogy szeretnénk még köszönetet mondani Hegyi Istvánnénak, aki segédkezett ennek a rendkívül finom halászlénak az elkészítésében. Egy nagy tapssal neki is megköszönjük. Thank you.
szereteted, de könnyen okozhat gondokat, ha egy érzelem vagy gondolat irányítja a sorsodat. Te alig ismered önmagad, mégis könnyen elítélsz másokat, csak egy gondolat, ami megmarad, hogy te is csak egy vagy. De azt soha el ne feledd, hogy bármi is történjen, a tiéd az életed. Na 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 Keep me down, Dr. Harkin. Wanna get up again? You may have a goal to keep me
down, talk the hard guy. We're gonna get up again, you may ever gonna keep me down. Talk the hard guy, we're gonna get up again, you may ever gonna keep me down. Következő szűkgatja kell, Zsona himnusza jön. És már is picit diszkósabban Borcsra látogatunk el. Veszprém megye Gic település a következő, ismét egy picit rokkosabban. Kiss my life, kiss our neighbor. Tópartja, Pákos település a következő. Pákos, bye, so slowly, Pákos, bye, so slowly, Pákos, bye, so slowly, Pákos, bye, so slowly. És a legesleg kedveltebb város himnuszom, Albert Irsa himnusza következik. Don't cry for me, oh.